Harmadik alkalommal van ez a hagyomány, ez a disznóvágás. Hát egyértelmű, hogy azért csináljuk, amikor van rá keret. Ugye közben jött a Covid-járvány, meg egyéb betegségek, ugye ez elmaradt egy pár év, kihagytunk, mert ez egy gyerekkori hagyomány. Azt kell mondjam, hogy baráti társaságban vagyunk, tehát hogy baráti kapcsolatom van a Gyulai Kert és Temető Tulajdonosok Egyesületével. Nagyon sokat segítenek nekem itt a környéket, jóformán rendben tartják, felügyelik, odafigyelnek itt a Bicere és környékére. És amúgy is nagyon sok rendezvényen összefutunk, mondom, baráti kapcsolatban vagyunk, és ez, hogy egy kicsit összejövünk, egy kicsit a hagyományt is ápoljuk, de közben egy kis ételt is készítünk, nyilván nekem a szakmába vág. Én úgy gondolom, hogy ez többet ér sokszor bármi másnál. Valamikor itt, ahol most jelen pillanatban vagyunk, még nagyapámnak meg volt a másik tanyája, akkor a család összejött, ez egy nagy hagyomány volt a disznóvágás. Nagymama sütötte a rétes tésztákat, nagyapám hozta be a süllyesztett pincéből a bort, ettek, ittak, úgyhogy volt, amikor a disznóvágás két napig tartott. Hát természetesen hagyományos, tanyasi módon készül a hagymásvér, és utána órja leves délre, kint a kolléganők meg a baráti körből ugye főzik a toroskáposztát, sütik a szalonát, pepertőt. Nem feltétlenül a munkáról szól ez a mai nap, hanem arról, hogy egy kicsit együtt legyünk, barátkozunk, és holnap pedig lesz egy ebéd, ahol szintén már egy kicsit bővebb körben vendégül látjuk ott a környéken lakókat, az egyesület tagjait, meg a városvezetést, aki el tud jönni a összejövetelre.